Rekordszámban vannak jelen Magyarországon a vendégmunkások. A KSH legfrissebb statisztikái arról szólnak, és itt mutatom is a grafikont, hogy soha ennyi külföldi állampolgár nem volt még Magyarországon, de mutatok egy másik grafikont is, láthatjátok, soha ennyi ázsiai vendégmunkás nem tartózkodott még Magyarországon. És sokszor el szoktam mondani, hogy a KSH statisztikáit nem mindig fogadom el hitelesnek, ebben az esetben sem, ugyanis szerintem és tapasztalataim és információim szerint ennél még több vendégmunkás van Magyarországon, ugyanis diákvízummal, turistavízummal, egyéb más trükkökkel, csalásokkal is jönnek a vendégmunkások, tehát nyugodtan rá lehet még számolni, hogy ennél is többen vannak, de ez is egy borzasztó adat, és ez is azt mutatja, hogy semmi nem igaz abból, amit a kormány, amit a Fidesz kommunikál arról, hogy szigorítaná a vendégmunkások behozatalát. Láthatjátok ti is, tapasztalhatjátok akár lakóhelyeteken is, hogy egyre többen vannak. A Mi Hazánk mozgalom megtiltaná ezt, és a magyar dolgozóra építenénk az országot.